idáig lett. Igen. Bocsánat, hogy elkészítettem. Nem baj, mert van eredmény. Nagyon örülök mindenki. Lehet egészkedni, meg halára száll, nem baj, köszi. És benne van, hogy igen, Azt néztük. benne van, jó? Csak jött a középre, ez nagyon jó. Benne van. Benne van. Várja, hogy van? 10 kg, 20 kg? Igen, Jó van. Volt